Sziasztok, Áron Andris vagyok, és megmutatom, hogyan működik a gitárcuccom. Nos, a legrégebbi gitárommal kezdem, mert így illik. Ez egy szimpla, full standard LTD Eclipse, igazából 500-as. Ez kb. A legrégebbi gitár, ami velem van. Seymour Duncan Dimebucker van benne, illetve egy SH2-es jazz pickup, nem használom jazzre. Itt látható a vérem rajta, amit már nem mostunk le róla. Nagyon szeretem ezt a gitárt. Ha egy gitárt rá kéne dobjak a tűzre, akkor ez biztosan nem az lenne, mert egyszerűen csak így annyi kilométer van már benne, hogy kibaszottul szeretem. Nagyon hozzám nőtt. 1254-es kursszettet használok rajta, D'Addario, illetve az összes gitárom. Ő A hangolásban van, AGCFAD, ami egy ilyen standard hangolás, standard D hangolás, csak a mély kurt ledobjuk A-ra. Illetve van egy-két szám, mint például a Death, amiben G hangolásban van, és akkor még egy hangol lentebb meg. Itt régen volt rajta egy kill switch, amit Kovács Zolival csináltatom, de egy elmebetegség volt. Azóta igazából kikapcsoltam, és semmi más, csak a nyűgöt okozta nekem, mert állandóan bekapcsolva maradt, és azt mondtam, hogy valami baj van a cuccommal, aztán kiderült, hogy egy idióta vagyok. Ez amúgy a kis bázisom itt. Nagyon komoly obis fényekkel. Ez a másik LTD, ez egy 1000-es. Igazából ebben is, mint ahogy a fehérben is kb. Csak egy darab hangerő pickup van. Minden más ki van kötve, ezüsttel van összekötve hátul, ki van véve a gyári. Működik mind a két pickup. Ő is A-ban, illetve G-ben van ugyanúgy hangolva, de lemez felvételeknél például használtam nagyon sokat Standard D-be, Drop C-be, illetve a Black S-nek így kb. A nagy része ezen a gitáron íródott, és ezen a gitáron feljátszva. Ugyanúgy Dimebucker, SH2, ez itt a Black November videóklip forgatáson sikerült lepattintanom belőle egy hatalmas izét, úgyhogy ezen is vannak már ilyen arci sérülések, de igazából ezt a gitárt is imádom. Azt hiszem, hogy ez 2015-ös, a fehér az 2007-es, bár nem hiszem, hogy nagyon sokat számít, szóval ezeket nagyon szeretem, ezeket a gitárokat nagyon jól bírják igazából az utat, a hangolást, meg úgy nagyjából minden. Van ez a gitár, amit úgy hívjuk, hogy LSG. Ő amúgy a Black Salami, ő a White Salami. Ilyen egyszerű, komplikált nevek vannak. Ez egy 2008-as, 2009-es SG Standard, szintén rohadt régen vettem, Londonban éltem, és nem ettem kb. 3 hónapig, hogy ezt a gitárt megvegyem full vakon az eBay-ről. Standard D, illetve leginkább Drop C hangolásokban van. D-ben olyan számok, mint a Hellwalker, Acid, olyan számoknál használom. Szintén nagyon-nagyon-nagyon hozzám nőtt ez a gitár, ez szerintem kb. Aki követi a zenekart, hogy az első EP óta, lemez óta megvan. Nagyon szeretem, nagyon szignifikusan egy különleges hangja van, ami jellemzi szerintem egy a Lazarus-t. Nagyon sok számban. Szóval vannak olyan számok, amiket nem tudok eljátszani a többi gitárral, mert egyszerűen nem tudok szólni. Mindegyik amúgy Sennheiser wireless használunk, amit egy ilyen kis bugyiba rakunk be, és levi bugyiba rakunk be, és akkor így könnyen lehet igazából kikapni, kezelni meg. Ez egy törött nyakú 2007-es japán Jackson RR3 talán, de javítsatok ki, hogyha nem. Ebben szintén egy fordított JD van, de igazából csak így azért van így megfordítva, hogy felidegesítsek valakit. Ki van kötve, nem működik itt is. Egy darab hangerőpoti van, Dimebucker, és semmi más nem működik, ez sem működik igazából, hogy sem rá szükségem. Ő kizárólag standard D hangolásban van, le volt törve a nyaka, úgyhogy nagyon jó árban vettem meg. Ezek igazából ilyen
balták, szóval nagyon szórakoztató felvenni, nagyon könnyű, és nagyon jó rajta játszani, jól szól. Viszont ő szintén nem tudja kiszolgálni a drop C, A, G-s hangolásokat, úgyhogy azokat nem szoktam használni ezen a gitáron. Csak jelenleg ezek a kis baltáim, de ki tudja, lehet, hogy lesz egy erősítő lemb. Jelenleg ez kb. A legrégebbi dual terrorom, van több. Ez szól kb. Az összes létező lemezen, amit valaha csináltunk még, beleértve kb. A legelső EP-nket is. Valamiért ennek a fejnek van egy különleges hangja, amit nagyon szeretek. Az évek során nagyon sok mindent csináltunk rajta, általában mindig ugyanazok a Softtek csövek vannak benne. Igyekszem frissen tartani, hogy friss csövek legyenek benne, ne legyenek elhasználva. Még valamennyire itt látszik, hogy régen kb. Szerintem idáig feltekertem, hogy óriási hangerőben játszottam. A mai napra már azért ennek így ilyen értelmesebb hangerőben játszom. Mivel fülmonitorozunk, hogyha nem akarjuk szétpusztítani a színpadot, meg kifele sincsen értelme. Ez a fej hajtja meg ezt a ládát, ami egy kínai V30-as hangszórókkal rendelkező full standard parancsláda, a PPC 412. Ez tavaly óta van velem, ez egy 50 wattos Kraken Victory. Igazából úgy tudnám leírni a hangját, hogy ilyen mini 5150 médús, erőszakos, magas, én ilyen mid-scoopos verzióban használom, igazából hogy vágok így a közepén elég sokat. És tavaly óta használom ezt a kombinációt, ő ezt a ládát hajtja meg, ez egy brit V30-as hangszórókkal rendelkező ládikó, X-be van két különböző V30 pár, nem emlékszem rá, mert fasz vagyok. Milyen fajták, úgyhogy 30 watt, 50 watt, én ezzel így bőven el vagyok. Ez mai napra már csak egy dísz, de amúgy ez szintén egy, azt hiszem, 70-es évekbeli ládikó. Ki tudja, hát egyszer bedugom. Ma nem. Úgyhogy próbálom igazából így egyszerűen tartani a cuccot, hogy egyrészt átlássam, meg hogyha bármiből bármi para van, akkor így tudjam, hogy mi történik. KM184-es mikrofonokkal jövök le a ládáról, ami amúgy egy overhead Neumann pár, de mi nagyon szeretjük gitárra. Ja, igazából annyira vagyok hangos, mint mondjuk két gitáros egyszerre, szóval ilyen reasonable lett így a mai napra szerintem a hangerő, de azért még mindig nem hak, azt így mondjam. Úgyhogy erősítő land, pedalboard land, üdvözöllek titeket. A boardom az elmúlt 16 év alatt elég sokat változott, de van egy-kettő dolog, ami amúgy így kurvára nem változott, mert így nem akartam igazából, hogy így megváltozzon, mert egy lényegi része szerintem így a gitárhangzásomnak. Először is ilyen Klotz AC110 hábellel bejött a boardba, és az első találkozó az igazából maga a Sennheiser Wireless. Ez egy, azt hiszem, hogy G3-as set. Már ez szintén 2018 óta velem van, soha nem kellett csatornát váltani rajta, soha nem volt vele probléma, mindig nagyon megbízható, nem veszíti el a jelet, még akkor sem, hogyha bemegyek a piacra. Innen jövünk be egy sima hangolóra, ezt most cseréltem le egy Tu3-ra, amúgy nagyon sokáig Tu2 volt, valaki azt mondta, hogy a Tu2 az zajosabb, úgyhogy emiatt lecseréltem idén. Innen bemegyünk ebbe a Decimator 2-es G-stringbe, ami azt jelenti, hogy tanga egyes nyelveken. És még mielőtt itt tovább küldeném simán, ő bemegy ebbe a legrégebbi pedálomba, ami egy Bluesbreaker Marshall. Ez velem van kb. Amióta elkezdtük a zenekart, kicsit így látszódik is rajta. Booster fokozaton így teljesen csumán maxon van. Szóval így igazából ad egy óriási nagy nyomrost mind a két erősítőnek. És akkor innen loopba visszajövünk a decimátorba, hogy a decimátor, a zajzár az csak ezzel a pedállal foglalkozom, semmi mással. Utána megyünk be egy Zakk Wylde Dunlop Crybaby-be, amit nagyon szeretek, mert iszonyat undorító
agresszív hanggal rendelkezik, amire szükségem van, mert nem tudok szólózni. Úgyhogy utána megyünk be egy Pitchforkba, ami velem van szintén jó pár éve, elég undorító oktáver hangja van, de amúgy rengetegféle dolgot lehet vele csinálni, úgyhogy nem nagyon tudom ajánlani. Utána bemegyünk a Hall of Fame 2-re, amit azért szeretek, mert van ez a latch mód rajta, vagy más mód, bocsánat, amikor így rálép az ember, ezt lehet amúgy programozni saját apjával. Akkor így igazából nekem úgy van beállítva, hogyha rálépek, és kivillan a sárga, akkor az adott hang, amit játszom, az így gyakorlatilag addig megy, amíg el nem engedem a pedált. Szóval egy ilyen a reverbben belül még egy ilyen extrán undorító valami, amivel így lehet így undorítóskodni. Ez sztereóba tovább megy az RV5-be, ez is egy nagyon régi pedálom, ez inkább egy ilyen koszosabb reverb hangzás, mint ez a Hall of Fame 2, és még mielőtt kimennénk az erősítőkbe vissza, azelőtt így egy ilyen földelés elválasztóval igazából lekapcsolom az egyik fejet. Ez azért kell, mert hogyha két fejet dug be az ember, akkor hajlamos ilyen búgással cuccod versus egy fej, úgyhogy itt igazából csak egy ilyen plusz földet csinálunk, és akkor innen megyünk az erősítőbe. Kiox DC8-as adaptert használok, nagyon megbízható szintén, úgyhogy így bonyolultnak tűnik egy picikét, talán, lehet, hogy valakinek nem, de igazából egyáltalán nem az. Van itt még a jobb szélen egy looper, ezt használom számok között, nem szeretek annyira beszélni, mert inkább így a zenéléssel szeretnék foglalkozni, miközben egy koncert van, úgyhogy így ezt használjuk arra, hogy ne legyen csönd igazából, úgyhogy amikor vége van egy számnak, akkor én szoktam indítani igazából így a mindenféle előre legyártott általam Scooty és mindenféle looper, hogy valami szóljon igazából. Ezeket tudom így könnyen váltani lábbal, úgyhogy koncert végén hallható outro-t, ami régen a Whitney Houston volt, most a Rippling Waters, azt is igazából én indítom így. Illetve, hogyha bármi para van, mondjuk a dobnál vagy valami, hogy ne az legyen, hogy így állunk, mint az idióták, és csönd van, bármikor így el lehet indítani egy ilyen looper. Úgyhogy nagyjából ennyi a cuccom. Nem használunk takkot, csak fülmonitort, egymást halljuk szépen, és ja, azt hiszem, hogy nem tettem semmit. Ez volt az én cuccom. Ati vagyok, a Lazarusból, és megmutatom, hogy én milyen cuccot fogok használni, és használok, és mindig is használtam. Gitárok. Több hangolásunk van, és ez egy GV Jules Pretzko. Voltak olyan kedvesek a GV srácok, hogy adtak nekem egy ilyet, hogy játszok rajta. Mondtam nekik, hogy én nem igazán szoktam, meg szeretek így elfogadni hangszert, mert hogyha nem olyan, ami nekem tetszik és jó, akkor nem szívesen játszok rajta, mert csak azért, hogy legyen egy hangszerem. Viszont amikor ezt nekem ideadták, hogy próbáljam ki, akkor eldobtam az agyam tőle gyakorlatilag. Borzasztó könnyű, a pick-up az ő sajátjuk, ők tekercselték, fotózhatatlan színe van, ilyen kékes, zöldes, átmenetes történet. Kőberakások vannak rajta mindenhol, a jelölőknél, a kuptató is kőből van. Hangerő, tómpoti, viszont a tómpotia az borzasztó érdekes, mert nocsolva van, tehát kattog. És gyakorlatilag minden állásban úgy oldották meg, hogy nem egy klasszik tómpoti, hanem valamilyen értékek vannak a tómpotira rárakva, tehát úgy vágja a hangot, ahogy amit az érték mutat. Ahogy Andris is mutatta, wireless használunk, Sennheiser van itt is. Én a drága Gellértemmel gyártattam bele egyedi kábelt, illetve van egy ilyen nagyon kényelmes kis neoprén
LED is hevederem rá. Ez a gitár C-re és D-re van használva. Van itt még egy ünneplős hangszer. Ez egy 78-as Gibson RD Artist. Fekete. Ében? Talán egy rozsafa? Nem tudom. Fogólapja. Aktív elektronikás. Van rajta. Magas, mély. Vágás. Boost. Kapcsoló. Aktív elektronikás, ebben Moog elektronika van, gyakorlatilag amit a Bob Moog, mint a szinti gyártó Bob Moog emberke tervezett bele még akkoriban. Ez egy kísérleti hangszer volt, és nem is gyártottak belőle túl sokat, mert azt 77 év végétől 81-ig gyártották gyakorlatilag. Nagyon kevés van belőle, és én voltam olyan szerencsés, hogy az első tulajdonosától ezt meg tudtam venni. Úgyhogy ez nagyon különleges alkalmakkor kerül csak használatra. Ami viszont abuzálva van, ja, és ez A hangolásra van, meg G hangolásra van használva. Ami viszont, és sikerült kivennem, megmutatom, gyakran van használva, az gyakorlatilag ez a Fenderem. Ez egy American Pro 1, mégpedig azért az 1-es, mert abból jött ki ez a szín, amióta kijött az álmom volt, hogy nekem ez kell, és volt olyan szerencsém, hogy tudtam venni egy ilyet, használtam. Ezen gyakorlatilag semmilyen módosítás az égvilágon nincsen, azon kívül, hogy a koptatóját feketére lecseréltem, teljesen gyári, átmenő húrozás, rózsafa fogólap, éger, borzasztó, könnyű, nagyon-nagyon kényelmes hangszer. Ez ilyen igazi igásló gyakorlatilag, ez, illetve ez jár velem a legtöbb koncertre. Van még otthon másik hangszer is, de azok általában ilyen forgóban vannak. Van egy fehér színű Highway One, azt is nagyon szeretem. Van egy G&L SB1-es peckóm, azt a Lazarusban nem nagyon szoktam használni. Öreg hangszer az is. Ez az igásló, meg a másik. Ami borzasztó fontos, semmit nem ér a hangszered, hogyha nincs topja. Mert ha összetörik, akkor vége. Úgyhogy Enki, javaslom mindenkinek, aki hangszert akar szállítani, ruházzon be egy ilyenre, elpusztíthatatlan. 2 gitár belefér, kényelmesen, akár színpadi tartónak is lehet használni, állványnak. Vegyetek topot. Zacskóban ne hordjatok hangszert. Ez itt egy Ampeg 810, csak ezt használom, mindig ezt viszük mindenhova magunkkal. Ha valahova nem sikerül vinni, általában mindig van minden helyszínen egy Beripari Standard. Itt van alatta még egy, ezt csak a pesti nagykoncertekre viszem magammal, ez egy 70-es évekbeli, túlságosan nehéz, ezért nem visszük inkább sehova. A fej, amit használok, immáron több mint egy éve, ez egy Kilter BB800-as fej. Ez a BB800-as fej az első szériája a Kilternek, igazából ezt tartaléknak vettem, azért, mert megsült ez a fejem, ami egy Gallien-Krüger fej, viszont ennek a trafója szétrobbant, úgyhogy addig pótolni kellett mással, így aztán ez lett helyette. Ez itt a tetején egy borzasztó titkos orosz technológia, amiben borzasztó régi csövek vannak, úgyhogy ez márkátlan, ezt nagyon nehéz fellelni, reverbben is csak hébe-hóba lehet kapni.
A jalutam az úgy néz ki, hogy gyakorlatilag van egy mikrofon, meg van egy giboxom. Ez egy Heil PR40-es mikrofon, ez veszi innen a ládából a jelet, itt hátul pedig egy radiálom van, ami a fej meg a láda közé kerül. Teve kábeleket használok gyakorlatilag szinte már lassacskán 10 éve, mert borzasztó jó. A fej az nem igazán színes semmit, tehát az minimális EQ van rajta, javarésze a pedálboardból van megoldva a soundnak. Gyakorlatilag ez egy ipari gép, ami adja magából a kraftot kifele. 800 watton szól, de hát maximum ilyen 40 wattig tekerem fel, mert már ott is olyan hangos, hogy elviselhetetlen. Ja, a láda egyébként az kínai, ez egy kínai Ampeg, az alsó meg egy amerikai Ampeg. Igazából nem hallottam soha olyan egetverő különbséget az amerikai meg a kínai Ampeg között, úgyhogy teljesen mindegy. Volt egy idő, hogy sztereóba használtam, mert ez bontható kettőfele, és akkor a felső 4 szólt valahogy, meg az alsó 4 is szólt valahogy, és akkor különböző fejekkel meg lehetett oldani ezt az egész történetet. Pengető Dunlop 1-es, vagy 1.14-es lila. Kettőt váltogatni szoktam a kezem fiziológiai állapotától függően. Erősítőkről ennyi. Pedálboard. Színpadról le kellett jönnünk, mert már pakolásznak a helyszínen. Nincs túl bonyolítva, mert nem szeretem a túlbonyolítást. Minél több dolog van, annál több hiba lehet. Maradjunk az egyszerű dolgoknál. Wireless Sennheiser, ugyanúgy, mint Andrásnál. Ez nagyon kedves a Sennheiser magyarországi képviselete, mert kapunk tőlük ilyet nagyon jó áron, endorserként. Ebből megyek bele hangolóba, egyszerű TU3-as, ebből megyek tovább egy NS2-es Noise Suppressorbe. Nagyon magas jele van az összes hangszeremnek, muszáj, hogy legyen egy ilyen, mert ez fogja meg egyedül a zajt, a rikácsolást, a besípolást. Ezen van loop, loopba van belekötve gyakorlatilag a torzító pedálom, ami egy DOT 250-es, egy módosított DOT 250-es. Szerintem 15 éve használom ezt a pedált, mindenféle más is van, amit kipróbáltam már, hébe-hóba használom. Procoret 2, fuzz pedálok, egyedi fuzz pedálok, van egy Human Gear Animato fuzz pedálom, amit nagyon szeretnék használni, de még mindig nem tudtam. Ez a loopban, az NS2-nek a loopjába még bele van kötve ez a pedálom, ez Albini névre hallgat, mert amikor Steve Albini meghalt, akkor én ezt a pedált legyártattam magamnak LVR Robival. Ez gyakorlatilag egy Trainor TS50-nek az előfoka. És aki tisztában van a Shellac-nak a munkásságával, akkor azt tudják, hogy ott ilyen fejeken játszanak, illetve előfokokkal. Ez az egyik előfokom, amit használok néha pár számban. Borzasztó harsány, borzasztó nagyot szól. A javarésze a setnek viszont ezen a Sensempen szól. Nem megy ki vonalból, ez megy bele a fejbe és a ládába, együtt az egész szól úgy, ahogy kell, hogy szóljon. Ez a DOD, ez mindig be van kapcsolva, a Senzamp meg az Albini pedál között szoktam váltogatni, illetve erre van 3 beállításom, amit cserélgetek. Van a Fenderre, amikor még megvolt az alunyakasom az alunyakra, reckóra, illetve van egy line gomb, ez egy pánik beállítás, hogyha minden elromlik a színpadon, de minden, a fej, a kimenet, a láda, a minden, akkor ebből még mindig tudok vonalból úgy szólni, hogy az faszán megszólaljon kifele ez az egész.
tápnak meg van az egész alatt egy Fuel Tank Junior, az itt erről látszik egy kis lukba. Az látja el az egészet, az van már amióta élek. A pedálbor pedig egy Pedal Train Classic 1-es számú. A kábelek ebbe is javarészt tevekábelek. Oda nem raktam csak tevekábelt, ahova nem fért, mert szűkös a hely. Itt például ilyen laposabb kábelek vannak, de klockkábelek vannak mindenhol a teve által, Gellért által gyártva. Úgyhogy most is ajánlani tudom mindenkinek, mert ipari művelet. Meg itt van egy elosztó. Nagyjából ennyi. Itt van egy kis tartóm, ráraktam egy ilyen kis cukros tartó, a pengető tartónak. Itt van a 1.14-es pengető, az 1-es pengető, aztán ennyi. Ennyi a motyó.